Leesik a hó, akkor rögtön gyomorgörcse van, és a negatívum. Ez általános Magyarországon, hogy az első 1 centi hónál már harsogja a média, hogy ki ne tegyük a lábunkat, mert hogy mind meghalunk, hogyha valami elcsúszik. Ne riasszon el senkit az, hogy esik a hó, menjen síelni. Egy egészen magas alkohol szintig lehet alkoholt fogyasztani ahhoz, hogy a biztosításod az valid legyen. Mindezzel együtt azt gondolom, hogy nem javasolt, hiszen ez egy elég veszélyes dolog, meg sportolás közben amúgy sem érdemes. Elmondható, hogy a leggyakoribb oka a baleseteknek mégis a nem felkészülés és a nem törődömség, vagy a hanyagság. Én azért szoktam mindig a magasabb biztosítást megkötni, mert előfordulhat, hogy olyan sérülést szenvedsz, ami azonnali műtétet igényel. Hogyha ittasan okozol balesetet, akkor az minősít. A felelősség megállapításánál ez súlyosan számít alatban. Ez a Pénzsztori, a Tudatos Döntések podcastja. Segítünk eligazodni a biztosítások világában, hogy akkor is biztonságban érezd magad, amikor igazán számít. Sziasztok, ez a Pénzsztori, én Káros Tamás vagyok, és a mai adásban egy aktualitással készültünk ismét, mert hogy közeledik a tél, és ilyenkor sokan előveszik a síléceket, snowboardokat, és készülnek a téli szabadságra. És arról fogunk beszélgetni, hogy mit szükséges tennünk, hogy kell felkészülnünk, hogy ez tényleg egy kellemes és nyugodt kikapcsolódás legyen, és ehhez 2 szakértőt hívtunk ma is. Én nagyon örülök, hogy elfogadta a meghívást Babos Sándor, aki a Babos Síklub elnöke, a Síoktatók Magyarországi Szövetségének elnökségi tagja, kiképző oktatója, többször is tagja volt a magyar Interski demo csapatnak, és jelenleg Csömörön és Zuglóban vezeti saját tanpályás síiskoláját, a Babos Síklubot. Szia Sanya, köszi, hogy eljöttél. Sziasztok, köszönöm a meghívást. És biztosítási oldalról pedig Halmi Rita, az Unika biztosító lakossági nem élet területének vezetője, aki sok éves biztosítási tapasztalattal fog nekünk segíteni. Sziasztok! Sanya, először is ez a magyar Interski demo csapat. Ez nagyon jól hangzik, de mit akar, mit jelent ez? Ez tulajdonképpen a síoktató válogatottat jelenti, ahol formációs ízéssel foglalkozunk, és ilyen bemutatókat tartunk. És az Interski az a síoktatásnak a világszervezete, ahol 4 évente tartanak egy világkongresszust, és erre a kongresszusra készül ez a csapat, oda viszi ki a magyar szakmát, és mutatja be, hogy hogyan síelnek a magyarok. Aha. Én megnéztem, ezek YouTube-on vannak fenn videók, nagyon szórakoztató, jól néz ki. Kezdjünk az alapoknál, így őszintén bevallom, én nem síelek, és ha jól tudom, akkor Rita sem. Így van, én sem, és szeretném, hogyha a beszélgetés végére nem kapnék kedvet, de azért nagyon érdekel. Szóval minden adott, hogy egy jó beszélgetés legyen a síelésről, meg ketten nem nagyon vagyunk képbe. Mit mondanál nekünk, hogy kedvet kapjunk hozzá, így általánosságban a síelésről, és alapvetően, hogy Magyarországból kiindulva hol tehetjük ezt meg? Tulajdonképpen az a legfontosabb, hogy a síelés egy nagyon-nagyon élvezetes, kikapcsolódás nyújtó tevékenység. Maga a mozgás is az, de az, hogy ezt hegyi körülmények között egy olyan környezetben, ami szinte mondhatjuk, hogy mesebeli, ilyen környezetben végezzük, ezért nagyon-nagyon jó rekreációs sport. Sokan űzik Magyarországon. És így gondolom a környező országokba érdemes elmenni, kezdeni. Szlovákia, Ausztria, hova szoktak leginkább a magyarok menni? Ugyan nem vagyunk alpesi ország, de körülvesznek minket a nagy hegyek, akár Szlovákia, Ausztria, Szlovénia, Horvátország, de Szerbiában is jó helyek vannak, szóval keleti irányokat is kezdik felfedezni a turisták, úgyhogy elérhetőek a szuper sípályák, 4-5 órán belül a legmodernebb terepekre juthatsz Budapestről, úgyhogy sokan is síelnek, körülbelül 500 000 emberre tehető az a
létszám, amely legalább egyszer elutazik egy sítáborba Magyarországról. Úgyhogy ez így könnyű, és még könnyebb az, hogy Magyarországon is lehet. Mégpedig lehet havon is, mert vannak hóágyúval befújt pályák, és lehet igazi havon is menni, meg nagyon népszerűek ezek a speciális borítású tanpályák, amelyek most már közel 40 ilyen pálya van Magyarországon, úgyhogy Erről még beszélünk. Igen, ezeken is fel lehet készülni, szóval az a lényeg, hogy felkészülten kell menni a síelésre. Én azt javaslom, hogy ezt érdemes megtenni itthon, mert kint már akkor egyből élvezhető és biztonságos tudással vághatunk bele. És ez itthon az jelentheti azt is, hogy magyar pályán érdemes síelni, mert mondjuk esetleg azok egyszerűbbek? Igen, abszolút így van. Magyar pályák tökéletesek a tanulásra. Mátra Szent Istvánt említem, Eplényt, Visegrádot, Kékesen is lehet, sőt Sátoraljaújhelyen is van már lehetőség, úgyhogy igaz, rövid pályák, de nagyon jól meg lehet rajta tanulni, sőt, sokan kiruccannak munka után egy esti síelésre, mondjuk Visegrádra, kb. 40 perc alatt ott lehet lenni, és akkor este 9-ig, 10-ig lehet egyet csúszni, úgyhogy napi munka mellett ez egy jó kikapcsolódás. Engem meglepett, hogy ilyen sokan síelnek, hogy azt mondta, 500 000. Hát ez szerintem akkor benne van a top 5 ilyen tömegsportba, ilyen létszámmal. Egyébként az a snowboard síelés együtt? Hát szerintem ezt így egybeszámolják, igen. Úgyhogy nem is tudnék pontos számot, hogy milyen arányban oszlik meg. Érdekes volt egyébként, mert ugye mindenki tudja, most már carving sílécekkel síelünk. Ez egy speciális eszköz, ami mondjuk, hát mióta, most már lassan 30 éve van a piacon, és előtte ezek az egyenes hosszú lécek voltak, és akkor elkezdődött a snowboard forradalom, akkor nagyon sok sportoló átállt, és snowboardra állt rá. Aztán utána kitalálták a carving síket, és az visszahódította magának a teret, úgyhogy talán több a síelő, de a snowboard is egy nagyon jó sport. Tehát ez a sílésznek az alakja nem ilyen egyenes, hanem piskóta forma, igen, pontosan. És ez miért jobb? Tehát Azért jó, mert ha az ember megdönti ezt a sít, megterheli, élére teszi, és engedi futni, akkor ez egy íven fog közlekedni. És ez segítség abban, hogy te kanyarodni tudjál. Akár forgatod a lécet, akár az élén vezeted, kanyarodás segíti. És ez által lett elérhető egy amatőr számára, hogy úgy tudjon élén közlekedni íveken, mint ahogy annó csak a versenyzők tudtak. Úgyhogy így az amatőrök is gyorsabban, nagyobb élményt tudnak szerezni. Na hát, ez érdekes. Az abszolút ez. Miért fontos az edzettség? Tehát azért ez nem elmegyünk túrázni egy 10-15 kilométert, tehát a síelésnél az edzettség, bemelegítés, a regeneráció, az egy fontos téma, ezt, ahogy beszélgettünk, említetted. Így van, hát minden sport ugye az aktivitás miatt igényel edzettséget. A síelés az azért különleges, mert viszonylag nagy terhelést kap az ember, nem is érzi, de egy-egy kanyarba a testsúlyunk többszöröse nehezedik ránk, tehát iszonyú erőket kell kiállni. Igaz, hogy csak pillanatokra, de ez igénybe veszi a szervezetet, és erre fel kell készülni, egy bizonyos edzettségi szintnek lennie kell, illetve attól is az is nehezíti ezt a dolgot, hogy magaslaton vagyunk. És a magaslati hatás az ugye szintén jobban terheli a szervezetet, és erre érdemes felkészülni. Úgyhogy azt javaslom mindenkinek, hogy ha mondjuk irodai munkát végez, és síelni szeretne, akkor még jóval a síelés előtt kezdjen el rendszeresen mozogni. Ez lehet bármilyen
fitness edzés, futás, biciklizés, a jóga is nagyon jó, de még az is sokat számít, ha valaki csak rendszeresen lemegy és sétál egy fél órát, már azzal is előrébb van. Egyébként erre azzal tudok ráerősíteni, hogy nagyon mindenki azt gondolja, hogy a leggyakoribb balesetek azok az ilyen törések, de igazából nem, nagyon sok ilyen szalaghúzódásos eset van, ami miatt aztán nem tud tovább síelni valaki, úgyhogy gondolom, hogy erre is jól lehet készülni nyújtással, jogával, bármivel. Kicsit a szalagok meg legyenek erősítve. Igen, hát az általános fizikai állapot az nagyon sokat számít, illetve az, hogy technikai tudásunk legyen. Szóval aki szeretne síelni, annak azt javaslom, hogy először is technikát tanuljon, szakemberhez forduljon, és síoktatóval kezdje el. Ez a legfontosabb, és a biztonság szempontjából is a legfontosabb dolog, mert hogy aki nem tudja a technikát, az nem fog magától rájönni. Általában akik autodidakta módon tanulnak, azok biztosan rossz mozgást rögzítenek be, amit utána sokkal nehezebb átírni, és egyrészt balesetveszélyesebb is, másrészt az élményfaktor is sokkal kisebb, hiszen hogyha jó technikával síelsz, akkor sokkal jobban fogod élvezni, ha oktatóval tanulsz, akkor hamarabb érsz el magasabb tudásszintre, úgyhogy mindenképpen megéri ezt kihasználni. A magyar síoktatók nemzetközi szinten is magasan elismertek, úgyhogy vegyétek igénybe a síoktatókat, azt javaslom. Ez érdekes, ez megütötte a fülem, hogy mondtad, hogy jobban megterhel, ugye a ritkásabb levegő miatt gondolom, tehát ez már ilyen magasságokban is így van. Jelentős plusz terhelés. Hát azt mondják, hogy a magaslati plató első lépcsője az ilyen kb. 2500 méter, ott már igazi magas hegyi körülmények vannak, de alatta is érezhető, tehát ritkább a levegő, ezért többet lélegzünk, ezért többet párologtatunk, több folyadékpótlásra van szükség, és hát a szívünk is gyorsabban ver. Egy terheltebb körülmény a szervezetünknek a magaslat. Igen, átlag pályákon átlag emberek simán bírják, de van, aki érzékenyebb rá. Tehát általában ez a 2500-3000 méteres magasság az, ahol már tényleg komolyan kell ezt venni. Tud egyébként a tudatunkra is bármennyire hatással lenni? Mert tudom, hogy magasabban persze igen, de azért 2000 méteren nem feltétlen gondolnám. Hát a tudatunkra annyiban, hogy annyira szép ott a táj, meg nagyon klassz síelni, hogy igen, az a tudatunkra tehát, mindenképp jótékonyan hat. Ott még az oxigén hiány, ez nem azért, egy téma. Nem azért, mert nincs elég oxigén, csak egyszerűen gyönyörű. Gondolom, hogy csúcstámadásokra gondoltál, ahol azért lehet halucináció, hogyha olyan hát szintű igen, az oxigén hiány, de azért ez azért ilyen 7-8 ezer méteres magasságban van, az oda én se vágyom, az nagyon-nagyon magas. Már picit lejjebb is volt, de... Beszéltél arról, hogy végül is ez milyen szinten megterheli a szervezetet, tehát nem csak az izületek, nem csak az izomzat, hanem kardió szempontjából is. A felkészülés során, ugye a technika is nagyon fontos, mondtad, hogy oktatót mindenképpen érdemes felkeresni. Erről majd később még bővebben fogunk szólni, de most Rita, hozzád fordulok, mert a felkészülésnél ugye a biztosítás is nagyon fontos szerepet játszik, és hát én itt reggel csak így gyorsan bepötyögtem a Google-be, és aztán utasbiztosítás, síbiztosítás, össze-vissza felcserélve, mit érdemes ezekről tudni, egy kicsit képbe kerüljünk. Én azt gondolom, hogy általában elmondható, hogy minden síbiztosítás utasbiztosítás, de nem minden utasbiztosítás síbiztosítás. Ez persze nagyon általános, tehát vannak olyan utasbiztosítások, amik sportolásra is alkalmasak, sportolást is biztosítanak. Én azt gondolom, hogy leginkább a megnevezés az esetleg egy irányadó lehet, per egy picit marketing hívogató szöveg is.
Mindenképpen érdemes az utasbiztosításokat is megnézni, de nem lövünk mellé, hogyha kifejezetten síbiztosításra kattintunk. A nagy különbség az elsősorban az, hogy az utasbiztosítások nem minden esetben fedezik a sportokat, vagy csak a sportoknak bizonyos fajtáit. Manapság azért már elmondható, hogy a legtöbb ilyen általánosan végzett sporttevékenységre a legtöbb biztosító az alapfedezetben is ad biztosítást. A síbiztosítás esetén valami különleges kiegészítés van, akár sportfelszerelést extrán biztosít, helikopteres mentést szoktak még plusz fedezetként, vagy plusz összeggel beletenni egy síbiztosításba, tehát ott inkább még plusz dolgok vannak. Esetleg sípályán kívüli síelés, ami benne lehet még pluszban egy síbiztosításban. Ami nagyon gyakori még, az a síbérletnek a fedezése, hogyha bármi történik időközben, és az illető nem tud elutazni, vagy nem tud kint síelni, mert balesetéri beteg lesz, akkor a síbérlet az ugye egy nagyon drága dolog. Nagyon gyakran szokták a biztosítók ebbe az úgynevezett síbiztosítás fedezetbe belevenni, de nem mondom, hogy feltétlenül mindenkinek szükséges ilyen extra síbiztosítás fedezetet megvenni, ezt tényleg meg kell nézni minden esetben. Hát attól függ, mi a cél, mert hogyha síelni szeretnél, akkor azt általában kijelölt, kezelt pályákon teszed, de itt is nagyon gyakran baleset esetén helikoptert hívnak a hegyi mentők, szóval mindenkinek javaslom, hogy síbiztosítás nélkül ne menjen síelni. Igen, én csak azt mondom, hogy a nagyon sok utasbiztosításban alapból benne vannak ezek a fedezetek, csak nem hívják síbiztosításnak őket. Igen. Tehát ez inkább ilyen kompártszerű. Igen, ilyen hívogató, meg hogy egyszerűbben meg lehessen találni. És akkor, ha már itt tartunk, milyen balesetek a leggyakoribbak a pályán? Hogyha az ember nem készül fel egy oktatóval, rossz technikából adódóan, miket szoktatok látni? Hát igen, többféle baleset létezhet. Talán amit elsőnek említek az ütközések. Mert hogy a carving sík miatt az amatőrök is már gyorsabban tudnak síelni, és sok a síző nagyon. A felmelegedés miatt gyakran szűkebb a területünk, és kevesebb terünk van síelni, és ezért gyakran ütköznek az emberek. Ez az egyik. A másik meg, amikor egy esésnél csavarodás miatt mondjuk térdszalag szakadást szenvednek a sízők. Ezzel kapcsolatban szeretnék egy nagyon fontos köztudomásban lévő félreértést tisztázni, mert ugye ezeknek a szalagsérüléseknek gyakran a legnagyobb, vagy a legfontosabb oka az, hogy túl nagy méretű sícipőt választanak a síelők. És azért szakadnak el, mert ugye a síkötés az be van állítva súlyra, a tudásszintre, hogy oldjon le. De a sícipőt kell, hogy kioldja a kötésből, és hogyha a sícipőbe elmozdul a lábfej a csavarodásnál, a sícipő helyén marad, és nem adja át azt a nyomatékot a kötésnek, amitől az leoldana. Úgyhogy ezért fontos, hogy a sícipő az mindig passzent legyen, a te lábadra pontosan jó, ne legyen nagyobb, hogy a lábfej ne lötyögjön benne. Úgyhogy erre nagyon kell figyelni, meg arra, hogy maga a sícipő és a síléc úgy legyen összehangolva és beállítva, hogy pontosan működjön. Ehhez szakemberi szükséges, hogy beállítsa neked tudásszintethez, a cipő méretéhez, a testsúlyodhoz, úgyhogy ezt érdemes szakemberre bízni, mert ha ez nincs jól, akkor lehet sérülés belőle. Hol csinálnak ilyet? Mert mondjuk mégis kedvet kapnék, és bérelnék, akkor a bérlőhelyeken ezt beállítják például? Igen, ahol bérelsz, ott tudják ezt beállítani, illetve síszervizekben, ami minden pályán is található, de itthon is remek jó síszervizek vannak. Itthon bérelni olcsóbb mindig, mint kint a pálya szélén, csak ugye ki kell tudnod magaddal szállítani. Igen. Ehhez kell eszköz.
Tehát akkor elmondható, hogy a leggyakoribb oka a baleseteknek végülis a nem felkészülés és a Igen. nem törődömség, vagy a hanyagság, Igen. és hogy nem szánok rá időt vagy szakértőt, hogy jól be legyen állítva az a... Így van, meg hogy kell hozzá tudás is, megint csak ezt kell mondjam, mert ugye az elején mondtam az ütközéseket, és hogy ennek a megelőzése az tulajdonképpen a síkresznek a betartása. A FIS, a Nemzetközi Síszövetség egy 10 pontból álló szabályt alkotott, már nagyon-nagyon régóta, ez ugyanúgy működik, mint az utakon a KRESZ, és ezeket, ha betartja az ember, akkor elvileg megelőzhetők a balesetek. Itt szabályozva van a sebességed, a tudásszintedhez mérten kell betartani a sebességet, az elindulás, hogy hol állhatsz meg, hol nem állhatsz meg, hogy előzhetsz, hogyan kell segítséget nyújtani, szóval ez teljesen lefedi a történéseket. És ez, mint a KRESZ-nél vagy a jogosítványnál van, hogy valahogy ezt ellenőrzik, hogy ezt valaki Abszolút. elolvasta, tehát akkor... Így van, hogyha történik egy baleset, akkor a pálya felügyelet van, olaszoknál rendőrség van, Ausztriában általában a pálya fenntartónak a hegyi mentő csapata kijön a helyszínre, és ugyanúgy, mint a közúti balesetnél megállapítják, hogy mi történt, jegyzőkönyvet vesznek fel, és megállapítják a felelősséget. És aki okozta ezt a balesetet, azáltal, hogy áthágta a FIS 10 szabályokat, az lesz érte a felelős. És ezt honnan, ha elkezdek síelni, és azért nekem van egy olyan érzésem, hogy nagyon sokan úgy kezdenek el síelni, hogy elmegyek a haverokkal, aztán majd valami lesz, akkor honnan tudom, hogy egyáltalán van ilyen? Ez ezek a szembe tud jönni szabályok valahol? minden pályán kint vannak egy táblán, úgyhogy elvileg tájékoztatják a síelőket róla, de hát ugye nem mindenki figyel erre, ezért is jó, hogyha a síoktatóval megyünk, Igen. mert ő el fogja mondani neked mindig egy adott szituációban, tehát síel veled a síoktató, és mondjuk odaértek egy kereszteződésrehez, és akkor meg tudja mutatni azt a táblát, ami a kereszteződést jelzi, hogy erre figyelj, mert ha ilyen táblát látsz, az azt jelenti, hogy itt kereszteződés van, és elmondja neked, hogy itt hogyan kell viselkedned, kinek van előnye, úgyhogy ezért is fontos a síoktató. És mi lenne az a top 3, amit azt mondaná, hogy így mindenki, ha valaki nézi most ezt a műsort, és aztán annyira hanyag lenne, hogy nem figyelne a pályán, erre akkor mi lenne az a top 3 szabály, amit érdemes betartani, mert az okozza a legtöbb ilyen balesetet? Szerintem a sebesség, a tudásszintedhez mérten megfelelő sebességet kell választanod, illetve hát nem is tudom, mi lehet a top 3 ezek közül. Az előzés az, hogy nem szabad úgy előzni, hogy megzavard azt, akit előzöl. És ez egy relatív dolog. Van az, hogy egy kezdő megy előtted, és elmész mellette mondjuk 2 méterrel, de mégis megijed. Van olyan, akit ez nem zavarna meg. Tehát mindig egy kicsit rá kell számolni, és inkább több területet hagyni, hogy még véletlenül se ijedjen meg attól, hogy te hirtelen elmentél mellette. Úgyhogy ez lehet a második. Igen, a jelzések az is fontos, hiszen nagy pályarendszerek is vannak, több 100 kilométer köthető össze felvonókkal, és el is lehet tévedni, meg bejöhet például egy nagy köd, amikor nem tudsz tájékozódni, és hogyha ismered a táblákat, meg tudod, hogy mit kell figyelni, akkor ilyen helyzetekbe is biztonságosan le lehet jutni egy pályán, de ismerni kell a táblákat hozzá. Nekem járt olyan úgy ismerősöm, hogy hát még nem síelte annyira jól, de véletlenül a fekete pályán kötött ki, mert rossz felvonuló szállt fel.
gondolom ez így elő tud fordulni. Na, Ilyenkor mit kell tenni? Lejössz ott, lesz, ami lesz, vagy Igen, lehet jutni máshogy? Az a legjobb, hogyha nem is jutsz el ilyen helyre, hogyha... A fekete pálya a legdurvább, gondolom. Igen, Ugye igen, a színkódból kék adódott. a könnyű, a piros a közepes, fekete pedig a nehéz, és ezek is relatívek, úgyhogy teljesen lapos pályán is össze lehet törni magadat, sőt, gyakori baleset helyből, állásból történik, mert kezdő pillanatra elveszti az egyensúlyát, és álló helyből tud úgy elcsavarodva elesni, hogy ott megint csak a síkötésnek az oldó ereje nem fog működni jól, mert így szépen lassan csavarodik rá, és nem azt a hirtelen erőt kapja a kötés, amitől leold. Úgyhogy így is el lehet szakítani magadat. De hogy visszatérjek a kérdésre. Elmegyek véletlenül a fekete pályára, mert rossz Igen. felvonóra szállok. Igen. Akkor mi Szóval történik? Akkor, hogyha megteheted, akkor menj vissza a felvonóval. Tehát, ha ülős vagy kabinos lift, azzal vissza lehet menni alulra. Húzós lifttel nem. Hát nem is tudom, mit mondjak. Kérjél telefonos segítséget. Ez netsz, de igen, jobb elkerülni az ilyen helyzeteket. Okay. És milyen egyéb felszerelések vannak még, mert beszéltünk a kötésről, lécről, amik segíthetnek a megelőzésben, vagy a biztonságban. Igen, az is számít, hogy milyen tudásszinthez milyen sílécet választunk. Itt is kategóriák vannak. Könnyebben kezelhetőek a kezdőlécek, tehát könnyebb vele megtanulnod a mozgást. Aki már haladó, annak meg fontosabb, hogy tartsa őt tempónál is, úgyhogy ezek keményebb lécek, drágábbak is, úgyhogy a tudásszintet kell figyelembe venni, amikor lécet választasz. A sícipőnél ugyanez a helyzet, ott is puhábbak, rugalmasabbak a kezdőcipők, jobban tolerálják a talajegyenletlenségeket, úgyhogy itt ez a Flex Index, amit biztos hallottatok már, amely arról szól, hogy mennyire rugalmas egy ilyen cipő. Tehát minél alacsonyabb ez a szám, mondjuk ilyen 50-60, az azt jelenti, hogy kezdő szintű, és a 80-100 az már haladó, 100 fölött már igazán komoly tudásszint kell hozzá, azok keményebbek, úgyhogy azt nem ajánlom kezdőknél, haladóknál viszont jobb. Úgyhogy a sícipő is így fontos, de védő felszerelésnek számít a szemüveg, hiszen magaslaton az UV-sugárzás is erősebb, úgyhogy ez ellen érdemes védeni a szemet, főleg azért, mert a hó az fehér, csillog, és hogyha olyan magasan vagy, ahol már nincsenek fák, ott igazán komoly hóvakságot lehet kapni bizonyos szituációkban. Úgyhogy egy jó UV szűrőszemüveg fontos, de nem csak a fényt védi, hanem menet közben a hó szemcséket, amik felverődnek, vagy ha esik a hó, meg a széltől is védi a szemet, úgyhogy én mindenkinek az igazi sí szemüveget ajánlom. De van, aki napszemüvegbe szeret síelni, az kevésbé védi a szemedet. Úgyhogy a szemüveg, és akkor a bukós isak az, ami szintén nagyon fontos. Évek óta 14 éves kor alatt kötelező sípályákon, de most már hallottam helyet, ahol 18-ra emelték, sőt, Olaszországban most már felnőtteknek is kötelező a bukós isak. Az ütközéseknél sokat számít, de egy egyszerű bagatel helyzet is előfordulhat. Állsz a csákányos liftnél, szeretnéd magad alá behelyezni, hogy elindulj vele, de mondjuk kicsúszik a kezedből, fölcsapódik, és a fejen kólintás helyett a bukós isak megvédhet. Tehát ezek olyan balesetek, amiben nem biztos, hogy megsérülsz, vagy nem az a tipikus sí esés miatti baleset, de kellemetlen, úgyhogy
Ezeket mikor érdemes cserélni, bocsánat? Bukósisakot? Van ilyen, hogy mondjuk egyszer estél valami nagyobbat akkor? Igen, vagy láttam már olyan bukót, amiben olyan védőrendszer van, amit, hogyha egyszer megütsz, akkor az ugye, mint a kocsiknál a gyűrődési felület, az is begyűrődik, és akkor ki kell cserélned, de azért egy átlag bukósisak egy jó pár évig kiszolgál. Úgyhogy gyerekeknél érdemes állíthatót venni, mert akkor több évig jó. Nyilván, hogyha nagy ütést kapott és sérült, akkor érdemes cserélni. Egyébként biztosítás szempontból is eléggé fontos az, hogy védőfelszerelése legyen. Nagyon sokszor a biztosítók ki is kötik azt, hogyha megfelelő védőfelszerelés mellett érvényes a biztosítás, különben előfordulhatnak vitás helyzetek. Most ugye ez kérdés, hogy ahol nem kötelező, ott a biztosító elvárhatja azt, hogy legyen bukósisak, nyilván nem, de azért egyébként a józanész is ezt diktálja, hogy legyen védőfelszerelés, de van egy ilyen praktikus oka is. A biztosításra rákötve, hogy egyébként ezekre a felszerelésekre is vonatkozik, tehát hogyha mondjuk ez sérül, vagy elhagyom, tehát így biztosítási szempontból a felszerelések azok hogy Nagyon vegyes. Általában elmondható, hogy a sífelszerelés, illetve a sportfelszerelés az legtöbbször az egyébként a podgyászbiztosításnak része, vagy a podgyásznak része, de ezt mindig érdemes megnézni, mert azért nem mindig van így, vagy van, hogy külön limit vonatkozik a sportfelszerelésre, vagy sífelszerelésre, ezt nagyon meg kell nézni. Nálunk egyébként még olyan is van, hogy a bérelt sífelszerelésnek a sérülése, vagy esetleg az ellopása esetén térítünk valamit, vagy hogyha valami baleset van, megsérül a síléc például, akkor a helyszínen lehet bérelni egy másikat a biztosításnak a terhére. Hogyha sportbiztosításként kötjük, vagy síbiztosításként, akkor szinte biztos, hogy benne van a sífelszerelés. A podgyász környékén érdemes megnézni, és ezt is elég alaposan szerintem. Félreértések elkerülése véget. Igen, hát gyakori, hogy az ember bemegy a hüttébe, ebédszünetbe, és akkor ott hagyja a sílécét. Általában meg is találja, de van, hogy bizonyos esetekben nincs ott a léced, mert valaki elvitte, vagy szándékosan, vagy egyszerűen annyi sok léc van, hogy összecseréli. Úgyhogy érdemes lezárni, és ehhez lehet kapni ilyen kis lakatot, amivel oda tudod kötni a tárolóhoz, és akkor nem tudják ellopni. De ha nincs nálad ilyen, mi azt szoktuk csinálni, hogy felesbe elcseréljük, és egy felemás pár sílécet nem fog elvinni valószínűleg, és annak meg nem áll neki, hogy kikeresse, hogy melyik a párja, úgyhogy ez egy jó trükk. Ez egy hasznos dolog. És ha már a felszerelésekről beszélünk, meg említetted a szabályozást is, hogy Olaszországban a bukósra kötelező. Szerintem érdemes megemlíteni a hóláncot, téli gumit, hogy erre milyen szabályozás vonatkozik, mert hogy valahogy oda is kell érni ezekre a helyszínekre. Igen. Ausztriában november 1-től április 15-ig kötelező a téli gumi használata, úgyhogy ez egy alapvető biztonsági előírás, illetve hólánc is kell, hogy nálad legyen, amit olyan helyeken kell használni, ahol szükséges, tehát hegyek között, szerpentines utakon van is egy kék tábla, amit ilyenkor kitesznek, a hólánc jelzése, ezt is ellenőrizhetik az utakon. Tényleg fontos, hogy ennélkül nem szabad útnak indulni. A személyes tippem, hogy érdemes előtte kipróbálni otthon, hogy kell hóláncot felrakni, mert igen, hidegben, lefagyott kézzel ez egy rettenetes munka. Tényleg, megtörtént eset. Tényleg igen, így van, hogy hiába van nálad, ha nem tudod felrakni, úgyhogy ezt otthon lehet gyakorolni. Hát, hogyha majd megérkezik a hó hozzánk, és egyébként ez érdekes dolog, hogy a hó, vagy ugyanaz a jelenség, az kinek mit jelent, mert hogyha itt leesik az első hó, akkor mindenki pánikba esik, és leáll a tömegközlekedés, leáll a MÁV. Szóval a média az mennyire játszik szerepet abban, hogy az közemberbe, az átlagemberbe leesik a hó, akkor rögtön gyomorgörcse van, és a negatívum. Hát ezt nagyon örülök, hogy felhoztad, Tomi, mert
Ez általános Magyarországon, hogy az első 1 centi hónál már harsogja a média, hogy ki ne tegyük a lábunkat, mert hogy mind meghalunk, hogyha valami elcsúszik, de nyilvánvaló, hogy ha az ember betartja ezeket a közlekedési szabályokat, és az útviszonyoknak megfelelően vezet, akkor azért oda lehet érni ilyenkor a sípályákhoz, amik viszont ilyenkor működnek a legjobban. Tehát ne riasszon el senkit az, hogy esik a hó, menjen síelni, csak biztonságos közlekedésre figyeljen oda. Úgyhogy ez fontos, hogy használjuk ki a lehetőséget, úgyis egyre ritkábban van Magyarországon ilyen, de ha van, akkor bizony a téli természet az megéri, hogy meglátogassuk. Meg szerintem egyébként az emberek így vágynak rá, vagy szeretik a havat. Most pár hete ugye esett a hó, és talán pénteken már egy szép nagy hó volt, és akkor munka után úgy döntöttem, hogy jó, hát akkor iránydobogók havazni, és rengetegen voltak péntek este. De gondoltam, hogy hétvégén már tömeg lesz, hogy ez kell az embereknek szerintem, hogy havazhassanak végre. Ez így van. Igen, a gyerekkori emlékek, hógolyózás, hóember, ugye ezek azért megmaradnak. Azért szeretnénk az oktatásról és síoktatásról is beszélni, mert ugye itt említetted nekem, hogy nem csak a síelésről van szó, hanem például a gyerekek esetében az oktatás, a gyakorlatok, azoknak sok más számos pozitív előnye is van. Ez így van, hiszen a sízés az egy olyan sport, ahol egyensúlyoznod kell, siklás közben kell egyensúlyoznod, és ezáltal olyan készségeket fejleszt, olyan idegi, agyi kapcsolatokat indít el, amelyek nagyon-nagyon hatékonyan fejlesztik a gyerekeket, nem csak a mozgásukat, a koordinációjukat, hanem a kognitív képességeket, és tulajdonképpen az iskola érettséghez szükséges készségeket is. Úgyhogy mindenkinek ajánlom, olyan 4 éves kor környékén már lehet kezdeni síelni, nagyon-nagyon hasznos, rengeteg mozgásterapeuta is ajánlja a síelést, mondjuk DSMT torna szüksége esetén mellette nagyon jót tesz. Nagyon klassz dolog, hogy fogyatékkal élőket is szoktunk tanítani, akiknek szintén nagyon hasznos, tanítunk látássérülteket, értelmi fogyatékosokat. Komolyan egyik legnagyobb élményem az volt, amikor egy vakembert tanítottam meg síelni. Egyszerűen leírhatatlan ez az érzés, hogy nem hiszem el, hogy ezt megcsinálja, és igen. Szóval nagyon-nagyon büszke voltam a tanítványaimra, és jó érzés volt. De ehhez nem kell megvárnunk a havat. Ugye a tanpályák azok vannak majdnem egész évben. De Magyarországon hogy állunk tanpályák tekintetében? Igen, hát Budapest környékén körülbelül 30 található, és most már országszerte is nő a számuk. Most épült az elmúlt időszakban több pálya is, még támogatást is lehetett rá igényelni. Úgyhogy most már 40 fölött van Magyarországon. És azért jók ezek a pályák, mert ugye lakhelyhez közel vannak, és be lehet építeni a síelést a mindennapi életedbe, akár tanulás vagy munka után, ovi után el lehet jutni közelbe ilyen helyre, ahol szakemberek foglalkoznak veled, és jó technikával tudsz megtanulni. Ezeken a pályákon ugyanazt a mozgást kell végezni, mint amit havon. Az, hogy a felülete egy picit különbözik, az könnyen adaptálható, mert hogy hó és hó között is van különbség. Van, amikor kemény és gyors a pálya, van, amikor puhább, tapadósabb, úgyhogy ehhez idomulni kell, de hogyha a technikát megtanulod egy ilyen tanpályán, azt utána egyből át tudod tenni hóra. Azért jó, mert egyrészt biztonságosabb, másrészt jó technikát tanulsz, harmadrészt gazdaságilag megéri. Tehát itthon tanulni sokkal olcsóbb, mint kint külföldön,
és ha már kimész külföldre, ott ketyeg az óra, és ketyeg a pénz. Nagyon drága a kintlét, a szállásdíj, a bérletára, az odautazás, sok költség. És ha a kintlétedet már azzal kezded, hogy egyből élvezhető tudással állsz rá, akkor ez sokkal jobban megéri. Másrészt pedig ezeken a tanpályákon azáltal, hogy mondjuk heti egyszer valaki rendszeresen jár, akkor szeptembertől áprilisig a téli időszakban rendszeresen fog szabad levegőn mozogni. És ezzel erősíti az immunrendszerét, és egy csomó jótékony hatása van, ami miatt szeretnek hozzánk járni, nem csak kezdők, hanem akár haladók is, tehát visszajönnek több évig. És egy nagyon izgalmas, meg érdekes dolog, hogy ti a síklubban, a Babos síklubban az erőszakmentes kommunikációt használjátok az oktatáshoz, és ez a gyerekeknél főleg milyen pozitív hatással bír, erről mindenképpen mesélj, mert ez nagyon előremutató kezdeményezés. Igen, azt vesszük észre, hogy a mai gyerekek máshogy működnek. Ezt tanárok is tapasztalják, szülők is tapasztalják, és hogy nem működnek azok a poroszos beidegzések, amiket tanultan hoztunk magunkkal a múltból. És erre kerestünk megoldást, hogy ezt hogy lehet áthidalni, hogy lehet a gyerekekhez úgy szólni, hogy legyen hatása, értelme, és így találtunk rá erre a módszerre, amit elkezdtünk alkalmazni az oktatókkal, és hát az a lényege, hogy egy egyenrangú partneri viszonyt alakítunk ki, odafigyelünk a gyerekekre, megpróbáljuk az ő érzéseiket megérteni, elfogadni, és úgy terelni őket, hogy ugyan a határokat mi szabjuk meg, de egy viszonylag nagy mozgásteret adunk a gyerekeknek ebben a viszonyrendszerben, és így sokkal hatékonyabban tudjuk elérni a célokat, mint erőből. Ez a lényege. Egyébként tegnap pont arról beszélgettünk, hogy mondtad ezt az erőszakmentes kommunikációt, ami szerintem is nagyon fontos, meg járok egy alapítványhoz önkénteskedni a gyerekekhez, és ott is pont ezt próbáljuk meg egyébként egyensúlyt fejleszteni, de hogy egyébként ez furcsán hangzik, de hogy a biztosítóknál is ugye nagyon sokszor kommunikálnak úgy a biztosítók, hogy kössél biztosítást, mert ha eltörött kezed, lábad és leég a házad, akkor majd így ott vagyunk. És hogy egyébként mennyivel jobb úgy kommunikálni, hogy nyilván nem mentünk meg a házad leégésétől, de hogyha baj van, akkor egyébként ott vagyunk és tudunk segíteni. És hogy például Németországban nagyon sok piacot kutattunk, és ott egyáltalán nem működik az emberek felé ez a kommunikáció, hogy baj lesz. Igen, a fenyegetés az nem. Igen, és nem azokat a biztosításokat veszik, mert a bizalmat kell növelni, és ugyanez van mindenhol, gyerekeknél, felnőtteknél egyaránt. Így van, a bizalmat kell megnyerni a gyerekeknél is, illetve motiválni is kell tudni, azt is figyelembe kell venni, hogy kicsi gyerek, ő még nem biztos, hogy akar. A szülei mennének, és azért is akarja, hogy sieljen a gyerek, hogy ő maga tudjon menni újra sielni. Mert 3 éve gyesen van, és már bizsereg a talpa, hogy ő is lécre akar állni, de ott a gyerek, akkor tanuljon meg a gyerek. Na most egy ilyen pici gyerek, azt ő dönti el, hogy akarja-e vagy sem, és hogy rá tudjuk-e venni, ott jön képbe ez a fajta kommunikáció, hogy sikerül-e motiválni őt, és nyilván erőből nem lehet, de jó motivációval meg nagy sikereket lehet elérni, úgyhogy ennek kapcsán mi edukáljuk egy picit a szülőket is, létrehoztunk egy szülői kódexet, a honlapunkon megtalálható, és hogyha ilyen pici gyerekeket hoznak a szülők, akkor érdemes elolvasniuk, hogy ők maguk szülőként hogyan tudnak közreműködni ebben a folyamatban, hogy a végeredmény az legyen, hogy a gyerek szívesen csinálja a mozgást, és szívesen visszajön síelni. Úgyhogy a szülői kódexet mindenkinek ajánlom, a gyerekeknek pedig írtunk egy mesekönyvet, aminek az a címe, hogy Babi és Mimó kalandjai a Babos síklubban,
És ezt azért írtuk, mert a pici gyerkőc nem tudja, hogy mi vár rá. És sokszor tapasztaljuk, hogy otthon mondja, hogy jaj, nagyon szeretnék menni, és akarom, meg menjünk, és amikor megérkezik, akkor behúzza a kéziféket, mert ott egy idegen környezet, egy idegen oktató, és ezt az egészet sokkal jobban fel tudjuk oldani, hogyha már előtte az anyukája esténként nem kütyüt ad a kezébe, hanem előveszi a kis könyvet, és felolvassa neki a mesét, és akkor a gyerek el tudja képzelni, hogy mi vár rá, és amikor az adott szituációban ott van, akkor könnyebben működik. Szerintem azért érdemes elmondani, hogy ez nagyon jó és hasznos, hogy ilyen gyermekkönyvekben is tudjátok ezt kommunikálni, de ez egy nagyon komoly irányzat, ez az erőszakmentes kommunikáció, hiszen az alapítója, ugye a háborús konfliktuszónában mediált felek között, Ruandába, Indonéziába, Közel-Keleten, tehát ennek azért nagyon alapos szakmai, tehát szakmai megalapozottsága van, hiszen klinikai szakpszichológus, aki ezt az erőszakmentes kommunikációt kitalálta. Hát igen, érzem én is azt, hogy nagyon az elején vagyok, igaz, évek óta foglalkozom ezzel, de folyamatos tanulás, és ez nagyon jó lenne, hogyha széles körben el tudna terjedni a pedagógusok között az oktatásban, de én a szülőket is edukálnám gyerekszülés előtt, hogy tanulmányozzák, mert nagyon hasznos, és nem csak a gyerekek felé való kommunikációban lehet használni, hanem felnőttek közöttiben is. Egy jobb világ lenne akkor, hogyha ez általánosan elterjedt lenne. Azt hiszem, nem tudok ezzel vitatkozni, és nem is akarok. Szerintem lenyűgöző egyébként, hogy egy síiskolában erre fordítanak a hangsúlyt. Nagyon szuper. Köszönöm szépen, hát igen, muszáj, mert változnak az idők. Nagyon érdekes, hogy 15-20 évvel ezelőtt azt mondtuk, hogy már 3 évesen lehet kezdeni a síelést. Ma már nem mondjuk ezt, tehát valahogy később érnek meg a gyerekek. Nyilvánvaló a mozgásszegény életmód, a sok kütyű, a sok képernyő, vagy említhetem a Covid-járványt, ami mellbevágó volt, hogy a Covid-ban született gyerekek mennyivel kevesebbet mozogtak, és amikor megérkeztek 3 évre rá a sísuliba, vagy 4 évre rá, hogy akkor itt vagyunk, mi is szeretnénk megtanulni, nem működtek úgy, és sokkal tovább tartott nekik. Tehát amit régen 3 évesnek tudtunk tanítani, azt most a 4 évesnek is alig, amit mondjuk szeptembertől november közepéig elértünk, azt most jó, hogyha karácsonyra elérjük. Ez az átlag. Nyilván vannak kivételek, vannak mozgékonyabb, ügyesebb gyerekek, de mellbevágó a tendencia, hogy másképp működnek a gyerekek, úgyhogy ezért foglalkozunk vele, mert ez minket tényleg nap mint nap érint. És mi a helyzet a felnőttekkel? Most már egyébként eléggé hajlok erre az egészre, hogy érdekel. Hogyha mondjuk én el akarom kezdeni, akkor oké, sportolok. Mikor menjek hozzátok? Egyáltalán mehetek-e hozzátok? Abszolút, hát nagyon örülnénk, ha jönnél, mert veled biztos könnyű dolgunk lesz, hiszen mondtad, hogy komoly futó vagy, úgyhogy az állóképességed és szerintem a mozgás koordinációd is biztos, hogy jó hozzá. Akinek ilyen alapjai vannak, általában könnyebben tanul, főleg, hogyha síoktatóval jössz. Amit javaslok, hogy adj időt magadnak, tehát minden kezdőnek javaslom, hogy időben kezdj el. Ha tanpályát tud elérni, akkor kezdj el már szeptemberben, és akkor elég heti egyszer eljárni, amit simán be lehet építeni ugye a mindennapi életedbe, és akkor mire jön a havas szezon, biztos, hogy legalább 10-12 alkalommal voltál már, azzal általában már egy kék pályán biztonságosan el lehet közlekedni. Én viccesen azt mondom mindig, hogy az első hüttéig el tudsz jutni élve ezzel a tudással. Biztató. Úgyhogy
Ez egyébként tökéletes Idő. átkötés a következő Csak még kérdésemre. annyit mondanék ide, hogy nagyon gyakran van az, hogy megérkezik valaki hozzánk, hogy jövő héten utazom, és szeretnék egy órát venni, hogy megtanuljak. Hát 1 óra az biztos, hogy nem elég, de meg tudjuk mutatni, hogy melyik a síléc eleje meg a vége. Úgyhogy ezért mondom, hogy azért idő kell erre, egy 10-12 alkalom szerintem minimum kell a biztos alapokhoz, de a tudás sosincs vége, tehát folyamatosan fejleszthető, ezért érdemes ezzel foglalkozni. Ha már a hűtéket említetted, azért is örülök, nagyon nehéz lett volna az erőszakmentes kommunikációról az alkoholfogyasztásra átkötni. Szóval a hűték és az alkoholfogyasztás síelés közben is itt rád nézek, Rita, hogy ez így a biztosítás szempontjából, fedezet szempontjából ez mit jelent? Az az igazság, hogy azért a biztosítók azok belátták, hogy az emberek szoktak alkoholt fogyasztani, úgyhogy általában, és tudom, hogy unalmas, hogy mindig ezt mondom, hogy általában elmondható, nálunk például egy egészen magas alkohol szintig lehet alkoholt fogyasztani ahhoz, hogy a biztosításod az valid legyen. Mindezzel együtt azt gondolom, hogy nem javasolt, hiszen ez egy elég veszélyes dolog, meg sportolás közben amúgy sem érdemes, meg felelősségbiztosítási esetek is lehetnek. Szóval összességében nem javasol, de az, hogyha valaki a hűtében elfogyaszt néhány sört, nem tudom, néhány felest, azt a legtöbb biztosító így okénak tartja. Lehet fogyasztani, de ugyanezt tudom mondani, amit eddig is, hogy minden esetben azért érdemes ezt előre megnézni a biztosítási feltételekben, hogy mi az, amit lehet, és mi az, amit nem. És attól, hogy lehet, hogy a oktatói szemmel az alkohol fiziológiai hatásai miatt, reakciós, stb. Azért nem érdemes, mert balesetveszélyes. Én nem élvezem ittas állapotban a síelést, tehát én sosem iszom. Egyrészt nekem munka, másrészt sokkal nagyobb élmény tiszta fejjel, mert ügyesebb vagy, jobban élvezed, egyszerűen ennyi. És azért a felelősséget említem, mert bizony, hogyha ittasan okozol balesetet, akkor az minősít. Tehát lehet, hogy van egy tolerancia, meg lehet inni egy sört, vagy mit tudom én, de azért a felelősség megállapításánál ez súlyosan számít alatban. Azt is olvastam valahol ilyen jó gondolatok, hogy nem érdemes egyedül menni. Tehát jobb, hogyha többen mentek, legalább ketten. Ez miért fontos? Hát azért, mert hogyha kell, akkor ott a segítség. Előfordulhat, hogy te nem vagy képes segítséget hívni magadnak, mert olyan állapotban vagy egy ütközés után, akkor a társadnak kell segítenie. Ezért is fontos meg, hogyha tájékozódni kell a pályán, akkor is jobb ketten menni. Mondok egy példát, nagyon nagy köd van, nem tudod, hogy merre van a fel meg a len, azt se tudod, hogy éppen hol vagy. Pálya szélén vannak jelzések. És ha ketten vagytok, akkor el tudjátok úgy osztani egymást, hogy egy picit előrébb van az egyik, ő hamarabb észreveszi a pályajelzést, és így könnyebben le tudjátok követni, és visszataláltok a bázisra. Igen, tehát a segítségnyújtás az miatt, és fontos, hogy legyen nálad mindig feltöltött telefon, amiben érdemes elmenteni a hegyi mentőknek a telefonszámát, mert baj esetén pánikba kerül az ember, és eszébe se jut alapvető, tehát az általános segélyhívó, ugye a 112 az Európában működik, de van, hogy nem jut eszedbe, mert olyan pánikba kerülsz, és akkor jó, hogyha előveszed a telefonodat, és ott kikeresed, és akkor látod, hogy 112. Egyébként Ausztriában külön szám van a speciális hegyi mentésre, ez a 140, én ezt szoktam használni, ha kell, hál' Istennek még nekem nem kellett, de benne van a telefonomban. Erre rácsatlakoznék egy picit, ugyanis
ez az, hogy elmentesz telefonszámokat, illetve még a biztosítási kötvénynek a számát is nagyon érdemes. Most már nagyon sok biztosító csinálja, hogy a volitba lehet egy kis volitperc berakni, vagy valami papírka legyen rajtad, amin igen fontos telefonszám, neved, és a biztosítási kötvényed rajta van, mert hát azért ez már ritka, hogy el se látnak, hogyha nincs biztosításod, de egyszerűbb helyzeteket hoz, ha rögtön tudják, hogy neked van biztosításod, téríteni fog a biztosító. Illetve ez azért is hasznos, hogy elmentse a hegyi mentőknek a telefonszámát, mert sokan gondolják azt, hogy akkor ilyenkor a biztosítónak az asszisztencia telefonszámát érdemes hívni. Persze lehet, de az asszisztencia szolgáltató nincs ott, nem tudja a lokációdat meghatározni, nem ismeri a helyi síterepet, tehát ilyenkor ők is a helyi erőket hívják föl, hogy akkor itt baj van. Úgyhogy egyel rövidebb út, hogyha rögtön a hegyi mentőket, és akkor aztán utána a biztosítóval ezt általában rendezik. Így van, és amit még kiemelnék, fontos, hogy legyen nálad az európai TB kártya. Mégpedig érvényes. Azt hiszem 3 vagy 4 évente kell megújítani. Ez az, amit szoktak kérni egyből. Nyilván ellátnak, de hogyha ilyened van, akkor TB alapon működik. Az egyéb extrák, mint a helikopteres mentés, az nem fog a TB-ről menni, ahhoz kell a síbiztosítás. Úgyhogy igen, ezek fontos, hogy nálad legyenek. Igen, és van olyan, hogy igen, hogyha van nálad ez az egészségbiztosítási kártya, akkor ugye a biztosítónak nem kell a kórházi költségeidet fedezni, de cserébe, hogy ott nincs költség, nagyon sok biztosító, például mi is egy ilyen napi díjat adunk, ilyen kb. Vigazdíjként, hogy akkor egyébként, ami ott még felmerül költséget, vagy ennél egy csokit, vagy innál egy kólát, azokat még így ki tudod ebből fizetni. Meg sok esetben azért mondjuk ha sérülés van, akkor nem csak te magad sérülsz, hanem a felszerelésed is. Tehát, hogy azért ott lehet még egy csomó plusz költség, amit ezekből az összegekből így lehet fedezni. Én azért szoktam mindig a magasabb biztosítást megkötni, mert előfordulhat, hogy olyan sérülést szenvedsz, ami azonnali műtétet igényel. És meg lehet azt a műtétet csinálni halasztottan is, csak akkor az egy hosszabb procedúra, és nem biztos, hogy olyan jó hatékonyság. Így van, úgyhogy én ezért kötök mindig magasabbat, mert ha ilyen helyzetbe kerülök, akkor kint helyben a profi, aki tudja, hogy meg sokszor csinált ilyet, ott meg tudja csinálni, akkor lehet, hogy hosszú távon jobban járok vele. De én azt gondolom, hogy bár ugye nem síelek, de azért úgy vannak elképzeléseim, hogy milyen összeg lehet mondjuk egy ilyen egyhetes síelés. Ehhez képest szerintem egy biztosításnak az összege az annyira elenyésző, hogy szerintem néhány vacsora a hüttében, vagy még annyi se. Igen, szóval... Igen. Ha már itt a helikopteres mentésről beszéltünk, lehet, hogy kicsit hatásvadász kérdés, de a lavinaveszélynek mekkora a valószerűsége? Igen, sokan félnek a lavinától, pedig kezelt pályákon ennek a valószínűsége 0. Tehát ugye úgy hívjuk ezt a hótaposó gépet, hogy ratrak. A ratrakolt pályák tömörített hava nem fog megindulni, nem okoz lavinát, sőt a pályafelügyelet a pályák környékét is védi. Tehát, hogyha a pálya fölött van egy magasabb szikla, vagy párkány, ahol megindulhat a hó, és rázúdulhat a pályára, ezeket a szakaszokat levédik, lerobbantják, vagy hanggal, vagy dinamittal, de kontrollált körülmények között a felesleges havat lecsúsztatják róla, hogy az ne spontán menjen rá a pályára, és temessen be valakit. Tehát jelölt pályán 0 esélye van a lavinának, abszolút biztonságos. Pályán kívül viszont óriási a veszély, ezért nagyon fontos, hogy ne menjünk ki pályán kívül síelni, csak akkor, hogyha erre felkészültek vagyunk. Megfelelő tudásunk van, és megfelelő eszközeink, felszerelésünk. Itt lenni kell nálad egy olyan hátizsáknak, amiben van lapát,
szonda, és van nálad egy olyan lavina kereső rádióadóvevő készülék, amivel menet közben ugye adsz, és így jeleket bocsátasz ki, ezzel baleset esetén megtalálnak, úgyhogy át tudod állítani kereső funkcióra, és akkor egymást így meg lehet keresni a hó alatt is. Mennyire ajánlod ezeket a lavinazsákokat? Hát no, igazából én elrettenteni szeretnék inkább mindenkit ettől, mert hogy ehhez tényleg nagyon nagy tudás kell, és nem elég, hogy nálad van, használnod is kell tudni, és erre képzéseket csinálunk mi is, és igénybe vesszük a helyi vezetőt, aki ismeri a terepet, és tudja, hogy hova vihet, ismeri a időjárási előzményeket, amik mind meghatározzák a lavina veszély nagyságát. Úgyhogy nagyon-nagyon körültekintőnek kell lenni. Annyit mondok csak, hogy ha valakit betemet a lavina, akkor 15 perce van az életéből, és ez alatt a 15 perc alatt kell kimenteni. 15 perc után már annyira lecsökken a túlélés esélye, hogy gyakorlatilag minimális, ezért kell nagyon készülni erre, ha valaki ilyet szeretne csinálni, és mindig helyi vezetővel kimenni. Ha már a természet erőinél járunk, záró kérdésként a klímaváltozás az mennyire határozza meg a téli sportok jövőjét, vagy esetleg már jelenét is? Nagyon-nagyon érezhető, főleg a gleccsereken. Ugye a gletszer sízés az volt jó, hogy nyáron is lehetett. Fölmentél 3000 méterre, és a gletszer megtartotta a havat, és tulajdonképpen a gletszer pályák 2 hétre zártak be régen, amíg karban tartották a lifteket, és aztán már újra nyitottak. Most már hosszú hónapokra bezárnak, mert annyira olvadnak a gleccserek, és elfogy róluk a hó, és próbálják fóliával takargatni, hogy védjék a naptól, de exponenciálisan gyorsul az elmúlt években az olvadás. Úgyhogy emiatt például a Kapruni Gletscher, ahova mi nagyon sokat megyünk, annyira szűkül, hogy egyre kevesebb helyünk van síelni, és volt egy olyan szikla, ami 2010-ben egy 6 méteres mászással át tudtunk jutni. Most ott annyira lefogyott a gletscher, hogy ott már 30-40 méter magasság van. Képzeld el ezt, hogy ennyi hó, nem is hó, jég fogyott el körülbelül 10-15 év alatt. Úgyhogy szűkülnek a lehetőségek, lassan kúszik fel a hóhatár. De én azért azt látom, hogy a hegyek között télen mindig van hideg. Úgyhogy a hóágyukkal tudnak gyártani havat, mert éjszaka általában kifagy, és akkor ez mehet. A hóágyúval gyártott hó az sokkal tartósabb, jobban bírja a hőingadozást, tehát akár lehet napközben 10-15 fok, de ha éjszaka, főleg csillagos égnél kifagy a pálya, akkor ezek a gyártott havak húsvétig kitartanak. Szóval én most fogok indulni holnap, december eleje van, és nagyon jó viszonyok várnak már egy muraúj sípályán, ami nincs is túl magasan, tehát az ilyen 2000 alatti. Szóval én bizakodó vagyok, bocsánat, csak hogy szerintem amíg hideg lesz télen, addig lehet síelni elég sok helyen. És ez okozza azt egyébként, hogy szűkülnek a lehetőségek, hogy többen vannak mondjuk egy sípályán, vagy csak egyszerűen drágább, és akkor kevesebben tehetik meg, vagy ennyire ne gondoljam túl a dolgot? Abszolút igazad van, tehát pici, alacsonyan fekvő sípályák zárnak be, ahol nagy a terep, és van pénz, és tudnak fejleszteni, ott fejlesztik a hóágyúrendszert, fejlesztik a lifteket, és csinálják, megoldják, hogy legyen hó. Mondom, azért szerencsére hideg még van. Ha természetes hó nem is esik, annyi, mint régen, de tudnak gyártani.
Úgyhogy ilyen szempontból én azt gondolom, hogy még sok év van előttünk, meg aztán ki tudja, mi lesz-e olyan szintű változás, amit rebesgetnek, hogy leáll ez az északi tengeri óceáni áramlat, aminek azt mondják, hogy lehet olyan hatása, hogy a telek nagyon hidegek lesznek. Meglátjuk, ha hideg lesz, akkor hó is lesz. Amíg van hideg meg víz, akkor abból tudnak gyártani havat is. Ja, hát így kell hozzáállni, a pozitívumot is meglássuk ebben. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, nagyon sok hasznos dolgot tanultam én is, és szerintem Ritával együtt kedvet kaptunk ahhoz, hogy kipróbáljuk, és, Kicsit félek tőle, igen. és valószínűleg, hogy téged fogunk felkeresni. Örömmel. Úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönöm, nagyon hasznos volt, és nektek is köszönöm a figyelmet. Remélem sok olyan dolgot tudtunk mondani, amivel biztonságosabbá tudjuk tenni a téli sportolást. Még egyszer köszönöm, hogy velünk voltatok, és további szép napot. Sziasztok! Ez a Pénzsztori.